Ő volt Donovan Hawthorne, a logisztikai világ titánja, egy férfi, akinek ambíciója épp olyan legendás volt, mint a bája. Megköszörüli a torkát. Mellette mindig ott volt elegáns felesége, Genevieve, a tökéletes vállalati házastárs, aki kifogástalan vacsorákat rendezett, és szerényen mosolygott a háttérből. Amikor Donovan nyilvánosan elhagyta őt fiatal, ambíciózus asszisztenséért, mindenki azt feltételezte, hogy egy kényelmes, de végső soron üres megállapodással marad. Azt hitte, a csodálatos birodalma porában hagyja őt. Soha nem gyanította, hogy az a nő, akit megpróbált eldobni, ugyanaz a nő volt, aki titokban a semmiből építette fel azt a birodalmat. Hamarosan megtudja, hogy nincs nagyobb harag, mint egy nőé, akinek élete munkáját szőnyegnek nézted. A jótékonysági gála a Szent Gregory Hotelben az őszi társasági szezon csillogó csúcspontja volt, és középpontjában, mint mindig, Donovan és Genevieve Hawthorne állt. Kívülről a dinasztikus siker portréja voltak. Donovan éles smokingjával és egy mosollyal, amely képes volt lefegyverezni egy ellenséges igazgatótanácsi ülést, úgy mozgott a tömegben, mint egy király, aki szemléli udvarát. Ő volt a Vidian Dynamics alapítója és vezérigazgatója, egy logisztikai és ellátási lánc óriás, amely kevesebb mint 15 év alatt forradalmasította az észak-amerikai áruszállítást. Üzleti folyóiratokban látnokként, különcként dicsőítették, aki puszta kitartásból és zsenialitásból építette fel birodalmát. Genevieve egy mély zafír ruhában, amely tükrözte szemeinek hűvös nyugalmát, tökéletes párja volt. Szép volt, de csendes, feltűnésmentes módon. Eleganciája az ő ragyogásának háttere volt, kecsessége az ő jó ízlésének bizonyítéka. Ő irányította a Willow Creek Lane hatalmas birtokukat, katonai stratégia pontosságával szervezte a társasági naptárukat, és adománygyűjtéseket elnökölt, amelyek filantróp fényt adtak a Hawthorne névnek. A világnak ő volt Mrs. Hawthorne, egy nő, aki lottózott azzal, hogy egy zsenihez ment feleségül. Ma este azonban finom diszonancia zúgott a csiszolt felület alatt. Donovan a pezsgő szökőkútnál tartott udvart, hangja dübörgött, miközben elmesélte a Vidian Dynamics most már híres eredet történetét. És ott voltam, csak egy gyerek, egy ütött-kopott teherautóval és egy ötlettel. Az első 6 hónapban abban a fülkében aludtam, kávén és ambíción éltem. Nincs vagyonkezelői alap, nincs ezüstkanál, csak tiszta, hamisítatlan hajtás. 400 méterre Genevieve figyelte őt, pezsgős pohara érintetlenül állt. Apró, megfejthetetlen mosoly játszott az ajkán. Ezt a történetet 1000-szer hallotta már. Minden elmeséléssel a teherautó egyre romosabbá vált, a kávé keserűbbé, a küzdelem hőiesebbé. A történetnek az a része, amit mindig kihagyott, az volt, hogy honnan származott az első ütött-kopott teherautó pénze, ami valójában 5 vadonatúj járműből és egy kis raktár bérletéből álló flotta volt. Tekintete Donovan oldalára tévedt, ahol Brooke Jennings állt imádattal körülvéve. Brooke volt a vezető asszisztense, egy 20 évvel fiatalabb nő, borotva éles ambícióval és egy elegáns szőke bob frizurával, amely mintha dacolt volna a gravitációval. Donovanra nem főnökként, hanem megmentőként, a kereskedelem isteneként nézett, és Donovan viszont mintha magába szívta volna az imádatát. Tartása kiegyenesedett, hangja még rezonánsabbá vált. Genevieve hónapok óta látta, ahogy Donovan Brooke-ra néz. Ugyanúgy nézett rá, mint régen, amikor ő volt az egész világa. Mielőtt még egy gyönyörű, ismerős bútor darabbá vált volna benne. Később este, ahogy sofőrös autójuk átszelte a város utcáit, a csend súlyos volt. Csendes voltál ma este? Jegyezte meg Donovan, lazítva a csokornyakkendőjén. Nem nézett rá, figyelmét a város villódzó fényeire szegezte, amelyet a sajátjának tekintett. Hallgattam, válaszolta Genevieve, hangja lágy volt. A történeted minden elmeséléssel jobb lesz.
Végül felé fordult, szemében egy pillanatnyi bosszúság villant. Ezt akarják hallani az emberek, tábornok, inspirációt. Ez a márka része. A mi márkánk, úgy érted? Mondta, a szavak a levegőben lógtak. Persze, mondta gyorsan. Bár hangja elutasító volt. Kinyúlt és megveregette a kezét egy birtoklási gesztussal. Egyébként ma este lenyűgözően néztél ki. A tökéletes háziasszony. Bóknak szánta, de kőként landolt a gyomrában. Háziasszony, kiegészítő, márkaeszköz. Azok a szerepek, amelyeket 15 éven át önként játszott abban a hitben, hogy partnerek egy nagyszabású tervben. Most már látta, mik is voltak valójában. Egy aranyozott kalitka, amelyet ő maga segített felépíteni maga köré. Hazaértek. A terjeszkedő modernista ház sötét és csendes volt, közös történelmük egy morzsája. Ahogy Genevieve felsétált a nagyszabású lebegő lépcsőn, Donovan hangja megállította. Jen. Megfordult, kezét a korlát hideg fémén pihentetve. A lépcső alján állt, holdfényben fürödve, amely a padlótól a mennyezetig érő ablakokon szűrődött be. Egy pillanatra úgy nézett ki, ez mint az a férfi, akibe beleszeretett, a szenvedélyes, céltudatos álmodozó, nem pedig a sóvárgó vezérigazgató. Valamit el kell mondanom neked, mondta, hangja megfosztva korábbi bátorságától. Genevieve szíve, egy izom, amelyet régóta a nyugalom művészetére edzettek. Eszeveszett, fájdalmas ritmusban kezdett dobogni. Jéghideg és éles bizonyossággal tudta, mi következik. Hónapok óta látta a jeleket. A késő éjszakákat az irodában, a suttogó telefonhívásokat, egy olyan parfümillatát, amely nem az övé volt, és amely a zakóján maradt. Már régóta boldogtalan vagyok, elkezdte a klasszikus gyáva bevezetőt. Eltávolodtunk egymástól. Különböző dolgokat akarunk. Ez az élet már nem elég nekem. Ő néma maradt, arca mozdulatlan, nem nyújtott neki segítséget, sem érzelmi feloldozást, megingott a tekintete alatt. És találkoztam valakivel. Végül kiköhögte. Brooke az, és szerelmes vagyok belé. Ott volt. A banális, kiszámítható árulás lepleződött le a több millió dolláros előszobájukban. Válni akarok, Genevieve, mondta, szavai visszhangoztak a hatalmas térben. Vett egy levegőt, visszatért az önbizalma, most, hogy a legrosszabb már elmúlt. Visszaváltott vezérigazgatói üzemmódba, az üzletkötőbe, abba a férfiba, aki mindig felülkerekedett. Természetesen korrekt leszek, folytatta, mintha egy vállalati fúzióról beszélne. Utasítom az ügyvédemet, hogy készítsen egy nagylelkű egyeséget. Nagyon kényelmesen fog élni. Nem kell semmi miatt aggódnia. Genevieve végül megengedte, hogy arckifejezése megváltozzon. A nyugodt maszk feloldódott, helyét egy mély, szinte szánalmas tisztánlátás vette át. Költségként tekintett rá, de egy tételként a partnerségük felbomlásában. Azt hitte, az ő birodalma, amit feloszthat, és a szívjósága miatt adhat neki egy kis darabot belőle. Egy lépcsőfokot lejjebb lépett, szemei az övére szegeződtek. Donovan, mondta, hangja már nem lágy volt, hanem valami keményből és ősi dologból kovácsolódott. Fogalmat sincs, mit tettél. Félreértette szavait, fenyegetésnek vette egy csúnya érzelmi harcra. Felkészült a könnyekre, a sikoltozásra, a könyörgésre. Nem volt felkészülve a hangjában rejlő csendes, dermesztő elszántságra. Ne aggódj az ügyvéded miatt, Donovan, mondta, megfordult, és hátranézés nélkül folytatta útját a lépcsőn felfelé. Felveszem a kapcsolatot az enyémmel. Egyedül maradt a lépcső alján, egy király a saját kastélyában, teljesen tudatlanul arról, hogy soha, egyetlen napig sem birtokolta a tulajdonjogot. A Wolf és társai ügyvédi iroda egy csillogó felhő karcoló két legfelső emeletét foglalta el a pénzügyi negyed szívében.
ami a vezető partner Gideon Wolf brutális hatékonyságának bizonyítéka volt. Gideon egy jogi ragadozó volt, egy férfi, aki úgy szagolta a gyengeséget, mint egy cápa a vért a vízben. Donovannal szemben ült egy bőrfotelben, ami valószínűleg többe került, mint egy közepes méretű autó, a ragadozó önbizalom megtestesítője volt. Ez egyértelmű, Donovan, mondta Gideon, összekulcsolva az ujjait. Te vagy a Vidian Dynamics egyedüli alapítója. A céget a házasság előtt alapították. Nem egészen, javította ki Donovan egy kicsit túl gyorsan. Abban az évben házasodtunk össze, amikor alapítottam, de semmi köze nem volt hozzá. Akkoriban egy kis művészeti galéria kurátora volt. Még jobb. Gideon elvigyorodott. De felvillantva fehér fogait. Ez egyértelmű mintát hoz létre. Köhög, te voltál a kereső, az építő. Ő volt a háziasszony. A bíróságok kiszámíthatóak ebben. Azt fogjuk állítani, hogy a cég értékének drámai növekedése az önegyedi és rendkívüli erőfeszítéseinek köszönhető. Kínálunk neki egy olyan megállapodást, amely ezt tükrözi, természetesen nagylelkűen 15 éves feleségi szolgálatáért. Donovan megkönnyebbülten felsóhajtott. Miről beszélünk? A házról természetesen, egy egyszeri kifizetésről, mondjuk 10 millióról, és egy folyamatos házastársi támogatási csomagról néhány évre, hogy segítse az átmenetet. 500 000 évente, 5 évig. Összességében ez egy 15 millió dolláros kilépés. Több pénz, mint amiről valaha is álmodott volna, amikor megismerkedtek. Ez több, mint tisztességes, ez jóindulatú. 15 millió dollár vagyonnak tűnt. De Donovan számára ez csak egy kerekítési hiba volt. A Vidian Dynamics értéke meghaladta a 2 milliárd dollárt. Kevesebb, mint 1%-át adta volna nettó vagyonának annak a nőnek, aki 15 évig megosztotta vele az ágyát. Tisztának, hatékonynak érezte. Készíts el, mondta Donovan felállva. Azt akarom, hogy ez gyorsan megtörténjen, Brooke és én. Értem. Gideon közbevágott, már intett az asszisztensének. Bízza rám. Aláírja. Mindig megteszik. Egy héttel később a hivatalos ajánlat Genevieve otthoni irodájának antik mahagóni íróasztalára került. Elolvasta a hideg, hivatalos nyelvezetet, életmunkájának klinikai elutasítását. Elismerve a házassági kötelékhez való nem pénzügyi hozzájárulásait, nagylelkű és végleges megállapodás, lemond minden jövőbeli igényről a Vidian Dynamics és minden kapcsolódó eszköz tekintetében. Nem lett dühös. Így az ilyen nyers érzelmek ideje lejárt azon az éjszakán, amikor Donovan kimondta Brooke nevét. Amit most érzett, az egy hideg, tisztázó fókusz volt. Nem csak elárulta a házasságukat, hanem megpróbálta kitörölni, visszamenőleg szerkeszteni a közös történelmükből, és lábjegyzetre redukálni a hősi életrajzában. Összehajtotta a levelet, mozdulatai pontosak voltak. Aztán felvette a telefonját, nem azért, hogy egy vállóperes ügyvédet hívjon a társasági rovatokból, aki a csendes, méltóságteljes megadásokra specializálódott, hanem hogy felhívjon egy számot, amit évek óta nem hívott. A Finch és Sterling irodái Gideon Wolf üveg és acélpalotájának antitézisei voltak. Egy gyönyörűen felújított barna kőházban. Tele voltak könyvekkel, antik térképekkel és az intellektuális szigor csendes zümmögésével. Audrey Finch az 50-es évei végén járt, éles, így intelligens szemekkel egy divattyamult, de praktikus szemüveg mögött, és ezüst haja szigorú, kontyba volt húzva. Nem foglalkozott vállásokkal. Igazságügyi könyvelésre és komplex vállalati peres ügyekre specializálódott. Aprólékos, szinte mániákus figyelméről volt ismert a részletekre, és arról, hogy képes volt kibogozni a legösszetettebb pénzügyi történeteket is. Genevieve, mondta Audrey. Hangja meleg, de üzleties volt, miközben egy napfényes, könyvekkel teli irodába fogadta. Túl régóta nem találkoztunk.
Nagyon sajnálom, hogy hallottam a nagymamájáról. Mindig olyan nagyra tartott téged, Audrey, válaszolta Genevieve. Azt mondta, te voltál az egyetlen ember, akiben megbízott, hogy megértse a birtoka bonyolultságát. Genevieve anyai nagymamája, Eleonora Reed volt a család csendes, hatalmas vagyonának forrása. Nem olajból vagy acélból, hanem okos korai befektetésekből a technológiába, gyógyszerekbe és művészetbe, titoktartással kezelve, ami a titkolózás határát súrolta. Amikor elhunyt, vagyonának nagy részét egy szédítő részvény, kötvény és magántőke portfóliót egyetlen unokájára hagyta. De ehhez egy életre szóló leckék is jártak, hogyan kell kezelni. Maradj láthatatlan. Ne bízz meg senkiben teljesen, és értsd meg, hogy a pénzeszköz nem identitás. Genevieve Wolf és társaik levelét Audrey asztalára tette. Donovan beadta a vállókeresetet. Audrey olvasta a levelet. Arckifejezése megfejthetetlen volt. Befejezte, levette a szemüvegét, és egy ruhával megtisztította. 15 millió, mondta halkan. Ezt jótékonynak tartja. Azt hiszi, a semmiből építette fel a cégét, mondta Genevieve. Azt hiszi, a Wallace galériában voltam kurátor, amikor találkoztunk. Évi $40,000 kerestem. És az voltál? Kérdezte Audrey éles tekintettel. Az voltam, erősítette meg Genevieve. Élveztem a munkát, és tökéletes fedezék volt. Audrey hátradőlt, mosoly villant az arcán. A Nightingale Trust, mondta szinte suttogva. Genevieve bólintott. A Nightingale Trust. A Nightingale Trust. Genevieve titkos fegyvere volt, az a pénzügyi eszköz, amelyet Audrey irányításával évekkel ezelőtt nagymamája halála után hozott létre. Ez egy offshore entitás volt, amely hévállalatokkal és közvetítőkkel volt rétegezve, olyannyira átláthatatlan, hogy gyakorlatilag nyomon követhetetlen volt. Ez volt a néma partnerségének eszköze saját férje életében. Hamarosan megtudja, mondta Genevieve, hangjából eltűnt az acél, majd visszatért hozzá, hogy az egész eredet története fikció. Azt hiszi, ő a saját sikere szerzője. Az igazság az, hogy én voltam az egész regény szellemírója. Audrey Finch visszatette a szemüvegét. A törvényszéki könyvelő, a vállalati peres ügyvéd eltűnt. Helyette egy vadász állt, aki éppen megérezte a zsákmány szagát. Mondta Audrey izgalommal a hangjában. Kezdjük az auditot, rendben. Minden banki átutalást, minden részvényvásárlási megállapodást, minden egyes dollárt akarok, ami a Nightingale-ből a VDN Dynamics-ba áramlott. Nem fogunk nagyobb egyeséget kérni, Genevieve. Előrehajolt, szeme csillogott. Bizonyítani fogjuk a tulajdonjogot. Eközben Donovan ünnepelt. Brooke-ot egy pazar vacsorára vitte egy étterembe, ahol a foglalás státuszszimbólum volt. Egy gyémánt karkötőt ajándékozott neki, amely csillogott a halvány fényekben. Az új kezdetekre. Kocsintott, poharát az övéhez ütve. Mi van Genevieve-vel? Kérdezte Brooke, úgy hangja kissé tétován. Harcolni fog. Donovan magabiztosan, elutasítóan nevetett. Mivel fog harcolni? A dekorációs költségvetésével. Gideon mindent kézben tart. Aláírja a papírokat, elveszi a pénzt, és eltűnik. 1 év múlva alig fogunk emlékezni a nevére. Felemelte a poharát, teljesen biztos volt a győzelmében. Teljesen tudatlanul arról, hogy több 100 mérfölddel arrébb egy nő, akit már régóta nem látott, módszeresen készült arra, hogy darabonként, dokumentumonként szétrombolja a világát. Az első sortűz eldördült, de ő a háború végét hitte. Az igazi csata csak most kezdődött. A vállás felfedezési szakasza a kimerítő hadjárat brutális kampányának készült. Gideon Wolf lelkesen indította támadását, papírmunkák lavinájával temetve el Audrey Finch kis cégét. Beidézte Genevieve egy évtizedre visszamenőleges személyes hitelkártya kimutatásait.
bankszámla kivonatait és nyugtáit abban a reményben, hogy egy tétlen luxus életet élő nőt fest le, aki teljes egészében férje zsenialitása finanszíroz. Be akarta mutatni a bíróságnak a Chanel számláiról származó nyugtákat, az extravagáns partikra kiállított csekkeket belső építészeknek és tájépítészeknek, bizonyítva nem pénzügyi hozzájárulását. Amit visszakapott, az zavarba ejtő volt. Mi ez? Morogta Gideon, miközben a paralegalja által készített összefoglalót bámulta. Telefonon beszélt Donovannel. A költekezése szerény. Bizarr módon. Igen, vannak háztartási kiadások, jótékonysági adományok, de a személyes kiadásai töredékei annak, amit elvárnék. Nincs pazarló költekezés. Hová tűnt az összes pénz? Mindig is azt hittem, takarékos, mondta Donovan bosszúsan. A nagymamája is ilyen volt. Régi pénz, tudod. Furcsán viszonyulnak hozzá. Számít, megköszörüli a torkát, mert nem illik a narratívába. Csattant fel Gideon. Az esküdtszék szereti az egyszerű történetet. Dolgos ember birodalmat épít, pazarló feleség. Élvezi munkája gyümölcsét. Ez a történet homályos, és a saját bankszámlái, azok, amelyek még a házasságkötés előtt voltak, jelentős kezdő egyenleget mutatnak. Az ügyvédje örökségre hivatkozik. Egy kicsire. Ragaszkodott Donovan. A nagymamája hagyott rá némi pénzt, talán pár $100,000. Semmi olyasmi, ami valódi különbséget jelentett volna. Kezdett egy kis bosszúságot érezni. Ennek egyszerűnek kellett volna lennie. A másik oldalon Audrey Finch irodájában csendes, intenzív összpontosítás uralkodott. A szoba egy történész archívumára hasonlított. Évek szerint felcímkézett mappák sorakoztak a polcokon. Hozzá minden mappa a Vidian Dynamics titkos pénzügyi történetének egy fejezetét tartalmazta. Audrey és Genevieve késő éjszakáig dolgoztak, teával és közös céltudattal táplálva magukat. Genevieve számára ez a múltjának fájdalmas, de szükséges exhumálása volt. Minden dokumentum egy történetet mesélt el. Itt volt az első banki átutalás 2010. augusztusában, $2 millió összegben. Nem Genevieve Hawthorne küldte, hanem egy North Star Holdings nevű kockázati tőkecég, egy név, amit egy este talált ki, miközben az eget nézte. A North Star Holdings egy fedőcég volt, amely egy másik, az Albion Group nevű cég tulajdonában volt, ami pedig a Nightingale Trust vagyonát képezte. A pénz Donovan kezdő cégének számlájára hullott, mint manna az égből. Extázisban volt. Nem fogod elhinni, Jen, kiáltotta a telefonba, hangja örömtől vibrált. Így egy kockázati tőkecég Delaware-ből. Hallották a hírt, hisznek bennem. Soha nem kérdőjelezte meg. Az egója olyan hatalmas, olyan mindent felemésztő volt, hogy egyszerűen elfogadta ezt a váratlan szerencsét, mint ami neki jár. Zseni volt, és persze, az anonim okos pénz megtalálja az utat hozzá. Genevieve emlékezett a hazugságra, amit mondott, ahogy már akkor is hamuízű volt a szájában. Ó, Donovan, ez csodálatos. Tudtam, hogy meg tudod csinálni, mondta, eljátszva a büszke, támogató barátnő szerepét. 2 évvel később újabb válság. Egy versenytárs csökkentette az árakat, és a Vidian a cashflow válság szélén állt. Donovan pánikban volt. A tönk szélén. Aztán egy újabb csoda történt. Egy másik entitás érkezett. Ez egy európai befektetési alap, az Argentum Investment. $5 millió tőkeinfúzióval lépett be, nem szavazó elsőbbségi részvényekért cserébe. Genevieve most a papírokat nézte, az ő aláírásával a belső Nightingale vagyonkezelői engedélyezési űrlapon. A tiszta, világos bizonyíték az igazságra. Emlékezett Donovan megkönnyebbülésére, ahogy a karjaiban sírt. Megmenekültünk, Jen. Valaki hisz bennem.
Soha nem vette észre, hogy sem a North Star, sem az Argentum nem rendelkezett fizikai irodákkal, nyilvános partnerekkel, és nem sokkal azután feloszlottak, hogy egyetlen stratégiai befektetésüket megtették a cégébe. Audrey könyörtelen volt a szervezésben. Ez nem csak arról szól, hogy megmutassuk, pénzt adtál neki. Magyarázta, miközben a tollával körbekarikázott egy kulcsfontosságú záradékot egy hitelszerződésben. Arról szól, hogy megmutassuk az irányítást. A Nightingale nem csak készpénzt biztosított. Strukturálta az ügyleteket, hogy ezeknek az elsőbbségi részvényeknek a feltételei, ezeknek a hiteleknek a kikötései. Úgy tervezték őket, hogy a vállalat egészséges maradjon anélkül, hogy Donovan korlátlan hatalmat kapna. Nem csak a bankja voltál. Te voltál az igazgató tanácsa, rejtve, vagy éppen nyilvánvalóan. Ahogy teltek a hetek, Genevieve-re óriási érzelmi teher nehezedett. Hazament a Willow Creek Lane-i tágas, üres házba, egy olyan otthonba, amelyet a Nightingale fizetett, és kísértetek gyötörték. Donovanra úgy tekintett, mint egy fiatal férfira, tele álmokkal és egy kétségbeesett, éhes energiával, amelyet ellenállhatatlannak talált. Beleszeretett az ambíciójába, a víziójába. Segíteni akart neki felépíteni, de a büszkesége törékeny, tornyosuló dolog volt. Kezdettől fogva világossá tette, hogy önmaga által teremtett embernek kell lennie. Nem láthatta senki, hogy a barátnőjétől, később a feleségétől fogad el pénzt. Ezért úgy döntött, hogy titokban segíti őt, hogy a láthatatlan partnere legyen, abban a hitben, hogy egy nap, amikor biztonságban lesznek, elmondja neki. Nevetni fognak rajta, és ő még jobban fogja szeretni, a hitéért és az okosságáért. De az a nap soha nem jött el. A siker megváltoztatta őt. Az éhes álmodozóból arrogáns vezérigazgató lett. A néma partnersége csapdává vált, amelyben rekedt. Elkezdte hinni a saját sajtójának, a saját hősi eredet történetének, és ő csendes bűnrészességében hagyta, hogy a hazugság elhatalmasodjon, amíg teljesen fel nem emésztette a házasságukat. Egy este, miközben egy doboz régi fényképet rendezett, talált egyet az olaszországi nászútjukról. Egy erkélyen álltak, ahonnan a kótó látszott, fiatalok és hihetetlenül boldogok voltak. J.S. Donovan karja szorosan ölelte, mosolya őszinte volt, szeme tele volt imádattal iránta, nem egy közönség iránt, egy könycsepp gördült le az arcán, egy csepp sós víz a fényes papíron. Ez nem csak a pénzről vagy a cégről szólt, arról az életről szólt, amelyet elloptak tőle, arról a partnerségről, amely egy lepelbe fordult. A gyásza azonban nem gyengeség volt. Ez egy nedves kő volt, amely élesítette az elhatározását. Elvette azt a boldog, bizakodó nőt a fényképen, és lassan, módszeresen kitörölte őt. Most újra bemutatkozik. A vihar gyülekezett, felhői sötétek voltak a gondosan dokumentált igazságokkal. A város másik oldalán Donovan Hawthorne egyre türelmetlenebbé vált. Brooke-kal tervezte a jövőjét, mit sem sejtve a közelgő viharról. Egy ember volt, aki napsütéses időben hajózott. Nem tudva, hogy hajóját hamarosan visszaköveteli az óceán, amely a felszínen tartotta, Gideon Wolf úgy döntött, hogy szükség van egy tanúvallomásra. Ez egy standard taktika volt. Órákra egy steril konferenciaterembe zárni az ellenfelet, eskü alatt kikérdezni, és remélni, hogy elbotlik, ellentmond magának, vagy érzelmileg összeomlik. Bízott benne, hogy szét tudja szedni Genevieve Hawthorne-t. Látta őt, mint egy puha, elkényeztetett társasági feleséget, aki összeomlik a nyomás alatt. A tanúvallomás Gideon cégénél zajlott. Köhög. A konferenciaterem high-tech és lélektelen volt, panorámás kilátással a városra, amelyet Donovan a királyságának tekintett. Donovan Gideon kérésére volt jelen, hogy a hatalom és az irányítás auráját sugározza. Ügyvédje mellett ült, unottan és nagylelkűen nézett ki, mint egy király, aki audienciát ad egy elégedetlen volt alattvalónak. Genevieve Audrey Finch-csel lépett be.
Ide nem kosztümben, hanem egy egyszerű, elegáns szürke ruhában volt. Összeszedettnek, nyugodtnak és teljesen zavartalannak tűnt. Letelepedett Gideonnal szemben, teljesen figyelmen kívül hagyva Donovan jelenlétét. Teljesen koncentrált, az első néhány óra tények, nevek, dátumok, címek unalmas felolvasása volt. Gideon ezután a pénzügyekre tért át. Hawthorne asszony. Köhögkezte, hangja leereszkedéssel csöpögött. Beszéljünk a házassághoz való hozzájárulásairól. Ön irányította a háztartási személyzetet, ugye? Igen, válaszolta Genevieve. Ön tervezett társasági eseményeket, partikat, adománygyűjtéseket. Igen, ön felügyelte otthonaik díszítését és felújítását. Igen. Minden nagyon fontos munka, az biztos, mondta Gideon gúnyosan, de egyetértene azzal, hogy ön nem vett részt a Vidian Dynamics napi működésében. Ez nem helyes, mondta Genevieve nyugodtan. Gideon megállt meglepve a közvetlen ellentmondástól. Donovan elmozdult a székében. Ó, és mi volt a szerepe? Befektető voltam, mondta. Gideon hangosan felnevetett. Befektető. Hawthorne asszony, bankszámla kivonatai nem mutatnak ilyen befektetéseket. Mind megvan. Személyes bankszámla kivonataim nem mutatnák ezeket a tranzakciókat. Válaszolta, tekintete rendíthetetlen volt. Audrey Finch csendben ült és sasszemmel figyelte a párbeszédet. Rendben, mondta Gideon, a gyorsíró kedvéért forgatva a szemét. Térjünk át a cég alapítására. Természetesen tisztában van férje híres történetével, miszerint a céget semmiből, csak egyetlen teherautóval és puszta elszántsággal alapította. Tisztában vagyok a történettel, amit mesél. Genevieve mondta, finom hangsúllyal az utolsó szón, és nem vitatja. Vitátom a pontosságát, mondta. Donovan már nem tudott csendben maradni. Miről beszél a fenébe? Mormogta Gideonnak. Gideon csendre intette. Milyen módon pontatlan, Hawthorne asszony. Sürgette Gideon, potenciális nyílást érezve. Azt hitte, valami apró, érzelmi állítást fog tenni. Köhög, a Vidian Dynamics nem egy teherautóval indult. Genevieve mondta, hangja tiszta és pontos volt. 5 új Kenworth T680-as flottával és egy egyéves előre fizetett bérleti szerződéssel indult egy 20 000 négyzetméteres raktárra a 7-es út melletti ipari parkban. Donovan rábámult. Az álla leesett. 15 éve nem gondolt azokra a teherautókra, azoknak a konkrét modelljére. Hogy emlékezhetett arra, hogy Gideon pillanatnyilag megzavarodott? És honnan állítja, hogy származott ezen eszközök tőkéje? Kérdezte, magához térve. Ő egy kezdeti $2 millió befektetésből származott, jelentette ki Genevieve. Kitől? Egy North Star Holdings nevű kockázati tőke cégtől. Donovan feje felkapott. Gideon a jegyzeteire nézett. Igen, a kezdeti tőke. Donovan maga biztosította ezt a befektetést, könyörtelen hálózat építésével és brilliáns üzleti tervével. Ezt mondta neked? Kérdezte Genevieve, először fordítva szemét Donovanra. Tekintete nem volt dühös vagy sértett, hanem tele volt egyfajta klinikai szánalommal. Ez jobban felzaklatta, mint bármilyen kitörés. Visszafordult Gideonhoz. Kérje meg a férjemet eskü alatt, hogy nevezzen meg egyetlen embert, akivel valaha találkozott a North Star Holdings-tól. Kérjen tőle telefonszámot, e-mail címet, vagy az irodájuk fizikai címét. Gideon Donovanra nézett, aki hirtelen sápadt lett. Minden távolról történt, dadogta Donovan. Delaware-ben voltak, más idők voltak, minden nagyon standard volt a kockázati tőke esetében. Audrey Finch ekkor szólalt meg először. Köhint, valójában, mondta, hangja áthatolt a feszültségen. Ez rendkívül nem standard. Egy $2 millió kezdeti befektetés legalább több személyes találkozót, a vezetőség alapos átvilágítását,
és egy igazgató tanácsi helyet igényelne a befektető számára, amiből semmi sem történt meg. Gideon érezte az első igazi nyugtalanság remegését. Mit sugall Miss Finch? Nem sugallunk semmit, mondta Audrey, kinyitva egy vékony iratgyűjtőt, amit magával hozott. Tényeket közlünk. Térjünk át 2012-re. A Vidian likviditási válsággal nézett szembe. Ez így van, Mr. Hawthorne? Kérdezte, a kérdést Donovanhoz intézve. Donovan zavartan Gideonra nézett, aki enyhén bólintott. Voltak piaci nyomások, mondta Donovan óvatosan. Túléltük őket. Túlélték őket. Audrey nyomást gyakorolt egy $5 millió tőkeinfúzióval egy Argentum Investments nevű európai alapból nem szavazó elsőbbségi részvényekért cserébe. Ez is helyes? Igen, mondta Donovan, önbizalma kissé visszatért. Látták a hosszú távú értéket. Ismét megkerestek minket. Mr. Hawthorne, mondta Audrey, hangja megtévesztően enyhe volt. Nevezzen meg egyetlen embert, akivel valaha is kapcsolatban állt az Argentumnál. Járt valaha a Genfi irodájukban. Donovan arca most a zavarodottság és a harag maszkja volt. Nem, egy befektetési bankon keresztül intézték. Ez nevetséges. Mi értelme van ennek? Audrey Finch egyetlen papírlapot csúsztatott át a fényes asztalon Gideon Wolfnak. A lényeg, Mr. Wolf, ez az. Gideon felvette. Ez egy cégbejegyzési dokumentum volt Nevice szigetéről. Azt mutatta, hogy a North Star Holdings és az Argentum Investments annak ellenére, hogy különböző féltekéken és időpontokban jegyezték be őket, egyetlen közös igazgatóval rendelkeztek. És ki ez az igazgató? Kérdezte Gideon, bár hideg rettegés kezdett gyűlni a gyomrában. Azt mondta Audrey, hogy ez egy olyan kérdés, amit a tárgyalóteremre tartogatunk. Ez a vallomás véget ért. Felállt. Genevieve is felállt vele, teljesen higgadtan. Kiment a szobából anélkül, hogy hátra nézett volna arra a férfira, akit 15 éven át épített, aki most egy papírlapot bámult, mintha idegen nyelven írták volna. Mi volt ez? Követelte Donovan, hangja a félelemtől remegett. Mi a fenét volt ez? Gideon Wolf a papíron lévő igazgató nevét nézte. Ez egy olyan név volt, amit nem ismert. Valami homályos tisztviselő egy karíbi ügyvédi irodában. De jó ügyvéd volt, egy cápa, aki ismerte a vérszagát. És most, hosszú idő óta először félt, hogy a vér a sajátja lehet. Köhög. Kezdte rájönni, hogy nem csak egy keserű ex-feleséggel harcol. Egy szellemmel harcolt, egy fantom pénzügyessel, aki 15 év előnnyel és gondosan vezetett főkönyvvel rendelkezett. Az egyszerű történet, amit el akart mondani egy bírónak, most darabokra szakadt, és fogalma sem volt, mi lesz az új. A tárgyalóterem a csendes ellenségeskedés színháza volt. Az egyik oldalon Donovan Hawthorne ült, akit a félelmetes Gideon Wolf és egy csapat fiatalabb munkatárs vett körül. Donovan megpróbált nyugodt tekintélyt sugározni, de egy ér lüktetett a halántékán, látható jele annak a szorongásnak, ami a méretre szabott öltönye alatt lüktetett. Új mennyasszonya, Brooke Jennings, a nyilvános galéria első sorában ült. Ér kifejezése a támogatás és az idegesség keveréke volt. Asszisztensi blézereit a jövőbeli vállalati feleség szerény paszteljeire cserélte. A másik oldalon Genevieve ült, a derű portréja a szerény Audrey Finch mellett. Nem voltak fiatalabb munkatársak, nem voltak ügyvédek seregei. Csak ők ketten voltak, és egy halom vastag bőrbe kötött mappa pihent az asztalukon. A meghallgatás első néhány napja száraz, eljárási jellegű volt. Gideon Wolf előadta az ügyét. Donovan Hawthorne, az egyedülálló zseni.
Bemutatta Vidian látványos növekedési diagramjait, médiaanyagokat, amelyek Donovan vízióját dicsérték, és szakértői tanúvallomásokat az ő nélkülözhetetlen vezérigazgatói szerepéről. Genevieve hozzájárulását tisztán háztartásinak festette le, a maga módján értékesnek, de jogilag elkülönülve a vállalati birodalom létrehozásától. Aztán Audrey Finch következett. A felperes Donovan Hawthorne urat hívja a tanúk padjára, mondta, hangja csendes tekintélyt sugárzott. Donovan a tanúk padjához lépett, régi magabiztosságának egy szikrája visszatért. Most a saját terepén volt, készen arra, hogy elmondja a történetét, azt, ami évek óta lenyűgözte a befektetőket és az újságírókat. Audrey nem agresszióval, hanem szinte tudományos kíváncsisággal közelített. Mr. Hawthorne, mindannyian hallottuk a legendát arról, hogyan építette fel $2 milliárd cégét. Elmondaná a bíróságnak a saját szavaival a Vidian Dynamics alapításának történetét? Donovan elhelyezkedett, és belekezdett az ismerős narratívába. Semmivel sem kezdtem, csak egy ötlettel és azzal a hajlandósággal, hogy mindenkit túlszárnyaljak. Semmivel sem kezdtem, csak egy ötlettel és azzal a hajlandósággal, hogy mindenkit túlszárnyaljak. Vettem egy régi teherautót, a fülkében aludtam, és nyilvános telefonokról intéztem az értékesítési hívásokat. Ez volt a Build-Tilly Bootstrap működés definíciója. Köszönöm, Mr. Hawthorne. Egy igazán inspiráló történet, mondta Audrey, hangja lapos volt. Beszéljünk arról a régi teherautóról. Valóban egy régi teherautó volt, vagy 5 vadonatúj Kenworth T680-asból álló flotta. Gideon Wolf felugrott a székéből. Felszólalás, tisztelt bíróság, relevancia. Ez releváns a vita középpontjában álló eszköz alapvető tőkésítéséhez. Tisztelt bíróság. Audrey simán ellenkezett. Ez a bootstrap narratíváról szól, amit Mr. Hawthorne tényként mutat be, elutasítva. Morgott a bíró. Válaszoljon a kérdésre, Mr. Hawthorne. Donovan habozott. Lehet, hogy több jármű is volt. Mottyogta. Régen volt. 5 volt, nem igaz? Audrey sürgette. És nem csak teherautói voltak. Volt egy előre kifizetett raktárbérlete. Összességében az induló tőke eszközei körülbelül $2 millió rúgtak. Ez így van. Biztosítottam egy induló befektetést, mondta Donovan védekezően. Egy kockázati tőke alaptól, a North Star Holdings-tól. Ó, igen. North Star Holdings, mondta Audrey, odasétált az asztalához és felvette az első vastag iratgyűjtőt. Átadott egy dokumentumcsomagot Donovannak, Clarknak és Gideon Wolfnak. Itt vannak a North Star Holdings Delaware-ben bejegyzett alapító okiratai és a $2 millió átutalás visszaigazolása az eredeti Vidian Dynamics vállalati számlára. Kérem, erősítse meg, hogy ezek a dokumentumok kapcsolódnak az induló befektetéséhez. Donovan rápillantott. Igen, ez az. Ez bizonyítja az állításomat. Tényleg, Mr. Hawthorne? Audrey halkan kérdezte. Látja. A North Star Holdings egy fedőcég volt. Nem volt alkalmazottja, irodája, más befektetése. 2010. július 1-én hozták létre, és 2010. szeptember 30-án feloszlatták, mindössze 2 héttel azután, hogy az összegeket átutalták önnek. Mormogás hallatszott a tárgyalóteremben. Gideon arca kőből volt. Ez egy speciális célú jármű volt, improvizált Donovan, pénzügyi zsargonba kapaszkodva. Gyakori gyakorlat. Gyakori gyakorlat talán, ismerte el Audrey. De nézzük meg, ki volt a tulajdonosa. Elővett egy másik dokumentumot. A North Star Holdings teljes egészében egy másik entitás, egy Egyesült Királyságban bejegyzett cég, az Albion Group tulajdonában volt. Ismerős önnek? Nem, mondta Donovan. Hangja most alig volt suttogás, és az Albion Group, folytatta Audrey. Hangja egyre erősödött, mint egy crescendo, viszont egy vagyonkezelő kijelölt eszköze volt.
Egy 2009-ben alapított vagyonkezelőé, ismerős önnek valami, amit Nightingale Trustnak hívnak, Mr. Hawthorne? Donovan üresen bámult rá. A név semmit sem jelentett neki. Nem. Audrey megfordult, hogy szembenézzen a bíróval. Tisztelt bíróság. A Nightingale Trust volt az egyetlen forrása annak a $2 millió, amiből a Vidian Dynamics-t alapították. Gideon Wolf ismét talpon volt. Felszólalás. Ez spekuláció. Nem állapította meg, ki irányítja ezt a vagyonkezelőt. Éppen most fogom, tisztelt bíróság, mondta Audrey. Visszafordult a rémültnek tűnő Donovanhoz. Menjünk előre 2 évet, 2012-be. Pénzforgalmi válsággal nézett szembe, és egy $5 millió befektetés mentette meg egy svájci entitástól, az Argentum Investments-től. Igaz ez? Igen, suttogta Donovan. Audrey benyújtotta a következő dokumentum köteget. Ja, és ahogy ezekből a beadványokból látjuk, az Argentum Investments is egy fedőcég volt, amely ugyanannak a Nightingale Trustnak a tulajdonában volt. És aztán ismét 2015-ben Mr. Hawthorne a $10 millió a szoftver fejlesztésére a Pacific Rim Ventures-től származott, nem de? Egy másik fedőcég, a Nightingale Trust másik ága, és az $50 millió a flotta bővítésére 2018-ban, szintén a Nightingale-től, egy másik entitáson keresztül. Minden alkalommal, amikor a cégének tőkére volt szüksége a növekedéshez, minden egyes alkalommal, amikor a kudarc szélén állt, vagy készen állt egy nagy ugrásra, ez a titokzatos csalogány ott volt. Hagyta, hogy a szavak a levegőben lógjanak. Önmaga által teremtett mítoszának pusztító vádirata. A tárgyalóterem csendben volt, elragadtatva. Brooke Jennings úgy nézett ki, mintha szellemet látott volna. Így tehát tegyük fel az igazi kérdést. Mr. Hawthorne. Köhög, mondta Audrey, hangja most erővel csengett. Ön itt áll, és azt állítja, hogy ez a $2 milliárd birodalom az ön egyedülálló zsenialitásának eredménye. De az igazság az, hogy soha nem volt önálló vállalkozó. Ön több mint $87 millió stratégiai, tökéletesen időzített befektetés kedvezményezettje volt egyetlen néma jótevőtől. Nem ez a helyzet. Donovan szótlan volt. Gideonra nézett segítségért, de ügyvédje arca sápadt volt. Ki az a Nightingale? Kérdezte végül a bíró, előrehajolva, szeme összeszűkülve. Audrey Finch megállt, hagyva, hogy a feszültség elérje abszolút csúcspontját. Megfordult, és Genevieve-re nézett, aki nyugodt, határozott bólintással viszonozta a tekintetét. Aztán Audrey visszafordult a bírósághoz. Tisztelt bíróság, szeretném utolsó tanúmat behívni, hogy elmagyarázza a Nightingale vagyonkezelő jellegét. És ki lenne az? Kérdezte a bíró. Audrey elmosolyodott, vékony, diadalmas mosollyal. A vagyonkezelő egyedüli alapítója, vagyonkezelője és kedvezményezettje, Mrs. Genevieve Hawthorne. Kollektív sóhaj söpört végig a termen. Donovan feje megfordult, hogy feleségére meredjen. Feleségére, akit dekoratív, pénzügyileg analfabéta kiegészítőnek tartott. Úgy nézett rá, minthogyha először látná, és a derűs, ismerős arc hirtelen egy teljesen idegen és félelmetes idegenné vált. Az a nő, akit $15 millió próbált eldobni, nem csak partnere volt az életében. Ő volt az egész világának titkos tulajdonosa, és ő most a bíróságra vonszolta, hogy bebizonyítsa. Abban a pillanatban, amikor Audrey Finch kimondta Genevieve nevét, a tárgyalóterem mintha megdőlt volna a tengelyén. Így, ami a levegőben döbbent csend vibrált, majd a galériából pánikszerű suttogások robbanása követte. Gideon Wolf visszasüllyedt a székébe, mintha fizikailag megütötték volna. Donovan mozdulatlanul maradt a tanúk padján, arca hitetlenség vászna volt, lassan átalakulva a felkelő, teljes borzalomba. Minden szem Genevieve-re szegeződött, ahogy felállt a helyéről, és a tanúk padja felé indult.
olyan sietetlen eleganciával mozgott, ami meghazudtolta a pillanat monumentális súlyát. Ugyanaz a tartás volt, amit egy jótékonysági bál házigazdájaként mutatott, de most a társadalmi kontextusától megfosztva az jelent meg, ami valójában volt, rendíthetetlen erő. Ahogy elhaladt Donovan mellett, az összerezzent, mintha puszta jelenléte is megégethetné. Nem nézett rá, esküdtett, hangja nyugodt és tiszta volt. Éles ellentétben azzal a káosszal, amit éppen elszabadított. Audrey Finch elkezdte a kérdezést, hangja most gyengéd volt, mintha csak megengedné Genevieve-nek, hogy elmondjon egy régóta esedékes történetet. Hawthorne asszony, kezdte. Hawthorne asszony, kezdte. El tudná magyarázni a bíróságnak a Nightingale Trust eredetét? Természetesen, mondta Genevieve, tekintetét a bíróra szegezve. 2009-ben jelentős portfóliót örököltem anyai nagyanyámtól, élellenen a Reed-től. Nagyanyám nagyon sikeres, nagyon privát befektető volt. Azt tanította nekem, hogy a vagyon egy eszköz, és a leghatékonyabb felhasználása gyakran a háttérből történik. A Nightingale Trust volt az a jogi eszköz, amelyet Miss Fincher tanácsával hoztam létre, hogy ezeket az eszközöket filozófia szerint kezeljem. A Nightingale Trust volt az a jogi eszköz, amelyet Miss Fincher tanácsával hoztam létre, hogy ezeket az eszközöket filozófia szerint kezeljem. Audrey hagyta, hogy ez elmélyedjen, mielőtt folytatta. És miért a titoktartás, Hawthorne asszony? Hawthorne asszony? Miért nem egyszerűen a saját neve alatt fektetett be? Genevieve szeme végül Donovanra tévedt. A tekintet nem gyűlöletet, hanem mély, szomorú csalódást tükrözött. Amikor találkoztam Mr. Hawthorne-nal, kezdte. Amikor találkoztam Mr. Hawthorne-nal, kezdte. Ő volt a legbrilliánsabb és legmotiváltabb ember, akit valaha ismertem. Volt egy víziója, de hiányzott a tőkéje. Ráadásul erős, szinte kétségbeesett igénye volt arra, hogy önálló emberként tekintsenek rá. Az egója alapvető volt az ambíciójához. Ha közvetlenül felajánlottam volna neki a pénzt, visszautasította volna. Túl mélyen sértette volna a büszkeségét. Hinnie kellett, hogy idegenektől szerezte, vagy akiket lenyűgözött a zsenialitása. Alacsony nyögés szökött ki Donovan ajkán. Egész életét nem hősi küzdelemként, hanem gondosan irányított projektként látta, egy színdarabként, amelyben ő volt a főszereplő, anélkül, hogy tudta volna, hogy a drámaíró, a rendező és a producer mind ugyanaz a személy, a csendes nő a közönségben. Tehát létrehozta ezt a bonyolult struktúrát, kérdezte Audrey, ezeket a fedőcégeket. A North Star Argentumot és a többit, kizárólag azzal a céllal, hogy finanszírozza férje álmát az ő tudta nélkül. Igen, erősítette meg Genevieve. Szerettem őt. Hittem a víziójában. A világot akartam neki adni. De csak úgy fogadta volna el, ha elhitte volna, hogy ő maga építette. Minden értelemben a tehetség partnere lettem. Nem csak az otthonunkat irányítottam. Én irányítottam az egész vállalkozásának stratégiai finanszírozását. Úgyhogy amikor a piac elmozdult, biztosítottam, hogy legyen tőkéje a váltáshoz. Amikor egy versenytárs fenyegetett, finanszíroztam a K+F-et, hogy túlszárnyaljuk őket. Az általam rendezett partik nem csak társasági események voltak. Ezek hírszerző küldetések voltak, hogy megértsék a piacot és azonosítsák a következő igényét. Gideon Wolf, látva, hogy az egész ügye szétesik, kétségbeesett utolsó próbálkozást tett. Felállt. Tisztelt bíróság, ez egy felháborító koholmány. Nem mutatott semmilyen bizonyítékot arra, hogy ő ez a csalogány. Audrey Finch készen állt. Épp ellenkezőleg, tisztelt bíróság, intett a jegyzőnek, aki behozott egy kocsit, tele a többi iratával. Itt van minden egyes belső engedély a Nightingale Trust-tól, minden banki átutalás, minden részvényvásárlás, minden hitelszerződés és mindegyiken. Megállt hagyva, hogy szavai a levegőben lógjanak.
Az egyetlen felhatalmazott fél aláírása. Azt hiszem, Mrs. Hawthorne azonosítani tudja. Egy dokumentumot helyeztek Genevieve elé. Ez volt az engedély az eredeti $2 millió kezdőbefektetésre. Ez az ön aláírása, Mrs. Hawthorne? Kérdezte Audrey. Igen, az, mondta Genevieve nyugodtan. És ez? Az $5 millió befektetés? Igen. És a 10 millió a szoftverfejlesztésre? Igen. Minden igennel egy újabb kő került ki Donovan életének alapjaiból. Arca a hitetlenségtől a dühön át a kísértetiesen sápadt rettegésig változott. Király volt, aki rájött, hogy kastélya egy víznyelőre épült. A végső pusztító csapás akkor érkezett, amikor Audrey Finch bemutatta a vagyonkezelő alapítvány alapító okiratát. És végül, tisztelt bíróság, Audrey bejelentette a Nightingale Trust alapító okiratát, amelyet 2009-ben hitelesítettek, és közjegyző előtt hitelesítettek. Ez az okirat az egyetlen vagyonkezelőt és kedvezményezettet nevezi meg, aki egyértelműen jogosult az alapítvány vagyonával tetszése szerint rendelkezni. Az okiraton szereplő név Genevieve Reed Hawthorne. A bíró a dokumentumra merett, majd vissza Genevieve-re, majd a tanúk padján összeomló férfira. A jogi valóság hirtelen brutálisan egyszerűvé vált. A Vidian Dynamics szinte kizárólag Genevieve kizárólagos, különálló, házasság előtti és örökölt vagyonából épült fel. A pénzek soha nem keveredtek. Soha nem voltak házassági vagyonok. Donovan nem épített birodalmat és nem szerzett feleséget. Ő volt a felesége befektetésének menedzsere, kétségtelenül nagyon sikeres, de mégis menedzser. A birodalom nem az övé volt, hogy felossza. Az övé volt, és mindig is az övé volt. Mr. Wolf, mondta a bíró, hangja súlyos véglegességgel. Ezen bizonyítékok fényében ügyfele Vidian Dynamics 100%-ára vonatkozó igénye alapvetően hibásnak tűnik. Gideon Wolf csak dadogni tudott. Tisztelt bíróság. Újra kell értékelnünk a helyzetünket. De már késő volt. Az igazság futótűzként terjedt a csendes tárgyalóteremben. A galérián lévő riporterek dühösen jegyzeteltek. Üzeneteket küldtek szerkesztőiknek. A történet már nem az volt, hogy milliárdos elhagyja feleségét szeretőjéért. A milliárdos birodalmát titokban a felesége finanszírozta, akitől mindent megpróbált elvenni. Donovant végül felmentették a tanúskodás alól. Zombiként sétált vissza az asztalához, lábai bizonytalanok voltak. Nem nézett Gideonra, elmellette nézett a galériába. Brooke Jenningsre. Arca sok és borzalom maszkja volt. A jövő, ott amit elképzelt, egy milliárdos feleségének élete, a státusz, a biztonság elpárolgott a szeme előtt. Az ember, akivel összekötötte az életét, nem az ipar titánya volt. Egy csaló volt. Egy ember, akit az a nő tartott fenn, akit mindketten leírtak. Kifejezése nem Donovan iránti együttérzésről, hanem hideg, kemény számításról árulkodott. Egy rossz befektetésre bámult. A birodalmat nem csak megkérdőjelezték, összeomlott, alapjai gondosan felépített hazugságnak bizonyultak, és császára olyan embernek lepleződött le, aki soha nem is birtokolta a saját koronáját. A következmények azonnaliak és katasztrofálisak voltak Donovan számára. A bírósági eljárás gyorsan lezárult. A bíró ítélete jogi kalapácsütés volt. A Vidian Dynamics-t a Nightingale Trust vagyonának nyilvánították. Genevieve-t, mint a vagyonkezelő egyedüli irányítóját, megerősítették, mint annak tényleges tulajdonosát. Donovan nem maradt semmi nélkül. A bíró egy olyan ítéletben, amelyet egyesek ironikusnak, mások igazságosnak neveztek, kártérítést ítélt meg neki a vagyon növekedéséhez való hozzájárulása alapján. Egy egyszeri kifizetést kapott, amely szinte dollárra pontosan megegyezett azzal a sértő ajánlattal, amit először tett Genevieve-nek. $10 millió.
Ráadásul a kés utolsó csavarjaként a bíró $500,000 átmeneti támogatást ítélt meg neki évente 5 évre. Jogilag eltartott házastársnak minősült. A birodalom építészét nyugdíjazták, mint egy visszavonuló menedzsert. Többet vesztett, mint a pénzt. Elvesztette az identitását. A hír felrobbant a pénzügyi világban. Donovan Hawthorne az önerejéből felemelkedett hős, nevetség tárgyává, figyelmeztető példává vált. Az ember, aki a magazinok címlapjain szerepelt a víziójáért, most mémek és gúnyos vezércikkek tárgya volt. Neve, amely egykor a siker szinonimája volt, most a téveszme és a megaláztatás szinonimája lett. Brooke Jennings nem maradt a következményekre. Az ítélet másnapján csendesen összepakolta a holmiát, és eltűnt az életéből. Imádó tekintete a milliárdos vezérigazgatónak szólt, nem a nyilvánosan megszégyenített, leépített ex-férjnek. Egy rövid, szűkszavú e-mail volt minden búcsú, amit kapott, sok sikert kívánva neki jövőbeli törekvéseihez. Donovan kénytelen volt kiköltözni a Willow Creek Lane-i házból, Genevieve házából. Egy steril luxus lakásba vonult vissza, melynek csendje állandóan emlékeztette bukására. Király volt királyság nélkül, egy mesemondó, akinek a történetéről most már mindenki tudta, hogy hazugság. Genevieve azonban nem bosszúszomjas győztesként került ki a csatából. Mély szomorúság volt a győzelmében. Soha nem akarta elpusztítani Donovant, csak meg akarta akadályozni, hogy eltörölje őt. Cége visszaszerzésével lezárta az utolsó fejezetet is azzal a férfival kapcsolatban, akit valaha szeretett. Választania kellett. Felszámolhatta volna a Vidian Dynamics-t, elvehette volna a milliárdjait, és visszavonulhatott volna egy csendes luxus életbe. Ez lett volna a könnyebb út. De ez sosem volt az ő útja. 1 hónappal a válás véglegesítése után a Vidian Dynamics alkalmazottai céges körlevelet kaptak. Vezetőváltást jelentett be. Donovan Hawthorne hivatalosan is távozott. Az új vezérigazgató egy olyan név volt, amelyet egyikük sem hallott még a cégükkel kapcsolatban. Genevieve Hawthorne. Az első tette vezérigazgatóként nem az volt, hogy kirúgott mindenkit, aki hűséges volt Donovanhez, ahogy sokan tartottak tőle, hanem az, hogy összehívott egy mindenki számára nyitott gyűlést a cég legnagyobb előadó termében. Amikor felment a színpadra, bizonytalan, kíváncsi arcok tengerével találkozott. Nem beszélt a válásról vagy a drámáról, a jövőről beszélt. Mély, bensőséges ismeretekkel beszélt a cég működéséről, erősségeiről, gyengeségeiről, kiaknázatlan potenciáljáról. Új víziót vázolt fel, amely merészebb és innovatívabb volt, mint bármi, amit Donovan évek óta javasolt. Beszélt a fenntartható logisztikáról, a munkaerőbe való befektetésről, az új piacokra való terjeszkedésről integritással. Az alkalmazottak, akik káoszra készültek, ehelyett egy csendes, félelmetes intelligenciájú vezetőt hallgattak. Látták, hogy a Vidian Dynamics mögötti igazi vízió valójában nem hagyta el az épületet. Csak kilépett az árnyékból a vezérigazgatói irodába. Genevieve eladta a nagyházat a Willow Creek Lane-en, egy helyet, ami tele volt túl sok szellemmel. Beköltözött egy elegáns, modern penthouse-ba a városban, egy olyan térbe, ami teljesen az övé volt. Fáradhatatlanul dolgozott, nem Donovan eszeveszett, egoista energiájával, hanem nyugodt, céltudatos elszántsággal. A Vidian Dynamics nyílt és őszinte vezetése alatt olyan módon kezdett virágozni, ahogy soha korábban. Már nem volt Mrs. Genevieve Hawthorne, a tökéletes vállalati házastárs. Ő volt Genevieve Reed, vezérigazgató, egy nő, aki titokban finanszírozott egy birodalmat, hogy megvédje egy férfi büszkeségét, majd nyilvánosan le kellett rombolnia őt, hogy visszaszerezze saját életét. Története másfajta legendává vált az üzleti világban, nem a semmiből való felemelkedés és a bravúr legendájává, hanem a csendes erő,
a stratégiai zsenialitás és egy nő csendes, megkérdőjelezhetetlen hatalmának legendájává, aki végre úgy döntött, hogy saját nevét írja alá saját mesterművére. Ez Genevieve Reed hihetetlen története és a birodalom, amit csendben épített. Ez egy erőteljes emlékeztető, hogy a legnagyobb erő gyakran nem a reflektorfényben, hanem az árnyékban rejlik, várva a megfelelő pillanatot, hogy előtörjön. Utazása nem csak a bosszúról szólt. Arról szólt, hogy visszaszerezze identitását és élete munkáját egy férfitól, aki nem látta az értékét. Mit gondolsz? Genevieve helyesen tette, hogy ilyen sokáig elrejtette a szerepét, vagy kezdettől fogva nyilvános partnernek kellett volna lennie. Hogy tudassa velünk gondolatait az alábbi kommentekben. Ha ez a rejtett hatalomról és drámai igazságról szóló történet megérintett, kérjük, lájkolja ezt a videót, és ossza meg valakivel, aki szereti azokat a történeteket, ahol végre napvilágot lát az igazság. És ne felejtsen el feliratkozni csatornánkra, és megnyomni az értesítési harangot, hogy ne maradjon le a legmegdöbbentőbb valós életbeli drámák következő, mélyreható elemzéséről. Köszönjük, hogy meghallgattad!